Nem, már megint esik. Mikor jön már az igazi tavasz? De mi ez a hangzavar? Mi történik kint? Te is hallod, Matyi? Nem tudom. Talán vége lett a vásár. Elképzelhető. Hazafele mennek az emberek. Biztos azt hallottam. Nézze, elkészült az első nyomtatvány. Átolvassa még? Köszönöm. Igen, fiam. Mi ez a dörömbölés? Nem tudom. Gyere, Matyi, menjünk, nézzük meg. Uram, az esernyő. Adjad, nem kell, már elállt. Adjon Isten! Tiszteletem! Adjon Isten! Adjon Isten! Adjon Isten! Szervusz, Lajos! Szervusz! Hogy mutassam be a barátnak, Sándor? Őt már ismered, az ő kötetét nyomtattak ki. Itt vannak a barátaim, Vasvári Pali, Girinyi Józsi. Az ő munkájuk gyümölcsére van most szükség. Ki kell nyomtatni őket? El kell vinnünk a városházára. A helytartó tanácshoz. De nagyon sürgősen, a nép még türelmes. Gyertek, kövessetek. Gyerünk. Ezt nem vállalom. Ezt nem tehetem. Ehhez nem adhatom a nevemet. A nyomdát semmi sem hagyhatja el cenzor engedélye nélkül. Ha csak nem, erőszakkal le nem foglalná valaki az egyik nyomdagépemet. Landerer úr, a magyar nép nevében a nyomdagépet lefoglalom. Úgy van. Ez itt mindjárt más. Tanúim vannak rá, hogy határozott fellépésem ellenére rákényszerültem, hogy átadjam az egyik nyomdagépen. Úgy van. István, gyere! Igen, így van. Uraim! Mit kíván a magyar nemzet? 12 pont. Úgy tudtam, 13 van. Gyere, Matyi! Szedd ki a papírt a tegnapi szállítmányból. Lajos, hol van a társad? Nem. Az ő engedélye nincs szüksége? Nem tudom, ma nem jelent meg. Látom, nagyon sürgős nagyon, az uraknak. Igen, nagyon, nagyon sürgős. Higgyék el, higgyék el! Embereim ennél gyorsabban nem tudnak dolgozni. Lazításként addig elfogadnak egy feketét, vagy egy bécsit. Köszönjük! Lajos barátom jól beszél. Most egy kicsit megpihenhetünk. Igaza van. Ez nagyon sokáig fog tartani. Figyeld meg, még 174 év múlva is emlékezni fognak rá. Úgy legyen. Barátom. A proféta beszéljen belőled. Sándor, amire most szükségünk van, az egy hideg fej és egy jó forró csésze kávé. Úgy van. Tudod, mint a Pilvaxban. Ne tessék haragudni, nem lesz ebből bajunk. Tudják, nagyon féltem a szüleimet. Vidéken élnek és már nagyon idősek. Mi lesz, hogyha elveszítem a munkámat? És mi lesz az országgal? Kedves leányom, itt már senki sem állíthat meg minket. A harc árán is ígérem neked, hogy Magyarország egyszer szabad állam lesz. És akkor mindenkinek a sorsa jóra fordul. A tiéd is, és a szüleidé is. Bárcsak hinni tudnám. Landerer úr, elhoztam a 12 pont kefele nyomatát. Kérem, ne ellenőrizzék, mielőtt nyomtatásba kerül. Köszönöm. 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 Na lássuk, mit kíván a magyar nemzet? Legyen béke, szabadság és egyetértés. Legyen. Úgy van. Úgy van. Kívánjuk a sajtó szabadságát, cenzúra eltörlését. Na azért most sokat tettünk. Felelős minisztériumot Budapesten. Ha ma sikerrel járunk, Kossuth Lajos nem tér haza üres kézzel Bécsből. Évenkénti országgyűlés Pesten. A törvényhozást végre magyar kézbe tesszük. Úgy van. Úgy van. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Úgy legyen. Vége lesz a sok igazságtalanságnak. Nemzeti őrsereg. A
hazánk földjét mi akarjuk megvédeni. Közös teherviselés. Igen, fizessenek a nemesek is. Elég úgy a kiváltságból. Fizessenek, fizessenek. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Ha ez sikerülne, megváltozna a világ Magyarországon. Szabadságot a jobbágyoknak! Szabadságot! Esküdtszék képviselet egyenlőség alapján. Tudjátok ez mit jelent? Az országgyűlés végre a népet, az egész nemzetet képviselni. Így van. Nemzeti bank. Vissza kell szereznünk a magyar vagyont. Vissza. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. Úgy van. Elegünk van a Habsburgok játékaiból. Ezekben nem válunk többé szerepet. Soha többet. A politikai státuszfoglyok szabadon bocsátassanak. Gondoljatok Táncsicsra! Igen. Táncsics. Unió. Elég volt a szétszabdalt nemzetesből. Egyenlőség, szabadság, testvériség. Ebben hiba nincs. Indulhat a nyomtatás. Szervusz, lányom. Megjöttél a vásárból? Mi történik az utcákon? Hú, hát hatalmas tömeg van a kapu előtt. Barátaim, Katona József darab jutott eszembe. Milyen szép lenne, ha újra be tudnánk mutatni. A bánkbánt? Igen. Ha ez sikerülne, tudnátok, hogy győztetek. Uraim, elkezdenénk szedni a nemzeti dal betűit. Kérném a kéziratot. Sándor, nálad van a kézirat? Kézirat? Elhagytam. De az nem gond. Ma már számtalanszor elszavaltam. Lediktálom. Éljen! Éljen! Nemzeti dal. Talpra magyar. Híja haza. Itt az idő. Most vagy soha. Rabok legyünk? Vagy szabadok? Ez a kérdés. Válasszatok. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban ékesíti a kard. És mi mégis láncot hordtunk, ide vele régi kardunk. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk. Esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol síreink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Milyen szép lenne, ha újra be tudnánk mutatni. A bánkban? Igen. Ha ez sikerülne, tudnátok, hogy győztetek. Mint száműzött kivándorolt a sűrű éjen át, zsvat förgetekben nem lelé vezérlő csillagát.
Az ember szív is úgy bolyong, olyan egyes egyedül, úgy tépi künn az orkán, mint az önvád itt belül. Csak egy nagy érzés éltetett, sok gond és gyász alatt, hogy szent hazám és hős nevem szeplőtlen megmarad. Most mind a kettő orvosra vár, s még itt töprenkedem, hazám borítja szemfödél, s elvész becsületem. Hazám, hazám, te mindenem! Tudom, hogy mindenem neked köszönhetem. Aranymezők, ezüst folyók, hősvértől ázottak, könyvtől áradók. Sajgó sebét felejti bánk, zokog, de szolgálja népe szent javát. Magyar hazám, te mindenem! Te érted, bátran meghalok, te szent magyar hazám!